Sziasztok! Egy szerelés közepén kapcsolódik be a mai videóm, ugyanis egyszerűnek indult, aztán jó mélyre kerültünk a nyúl üregében. Sajnos a GoPro felvételek minősége beltéren botrányos, ezért előre is elnézést kérek. Az alany egy 2001-es Opel Astra 1.4-es motorral, a hibe menet közben égés kimaradás, valamint erőtlenség. A tünet érdekessége, hogy üresben szépen jár a motor. Hibakódot nagyon ritkán dobott, miközben az erőtlenség folyamatosan fennállt, amíg a jármű sebességbe kapcsolva haladt. Menet közben kipróbáltuk, mi történik lehúzott lambda szenzornál vagy szívó csonyomás, azaz MAP szenzornál. Ilyenkor a motorvezérlő egy fix értékkel számol a szenzor mért értékei helyett, azonban érdemi változás a jármű viselkedésében nem történt. Egy csatlakoztatott termosztát jeladóval eleinte jól ment a jármű, majd hamar visszajött az erőtlenség. Ez már egy intőjel az üzemanyag oldalra, ugyanis ilyenkor -30 Celsius fok vagy -40 Celsius fok környéki fix értékkel számol a motorvezérlő, és jelentős többletüzemanyagot fecskendez be. Az első gyanúsított a gyújtótranszformátor volt, mivel itt ilyen hídban vannak, nem lehet hengerek között megcserélni őket, hogy a hiba tovább vándorol a hengerek között, ha a trafót arrébb rakjuk. Az ES YouTube csatornán, amit ide is linkelek a jobb felső sarokba, részletesen bemutatja, hogyan lehet ezt az alkatrészt diagnosztizálni. A lényeg, hogy biztosak sehogy sem lehetünk benne, és amúgy is már egy 20 éves gyári alkatrész volt benne, ezért egy új Hitachira cseréltük, és ezzel kapott új dupla elektródás NGK gyertyákat is, ahogy szakszerű. Sajnos a hiba nem szűnt meg, árulkodó jel volt a diagnosztikából a plusz 20 és 30% között ingadozó short term és long term fuel trim, ami azt jelenti, hogy a motornak több üzemanyagra lenne szüksége, mint amennyit kap, pongyolán fogalmazva. Ezen értékek normál esetben -5% és plusz 1% között vannak. Sajnos a motorvezérlőből üzemanyagnyomásadatok nem olvashatók ki, így manuális mérésre volt szükség. Félrevezetett, hogy ezen Opel gyújtása nem indítja be az üzemanyag szivattyút, emiatt a relé, illetve ennek vezetékeinek kimérésével sok idő ment el, de mindent rendben találtunk. Indítózáskor az üzemanyag nyomócsőre csatlakoztatva a nyomásmérő lassú felfutást mutatott és egy 3 bár körüli üzemi nyomást. A Heinz könyv szerint az előírt rendszernyomás 3 bár plusz-minusz 2 bár lenne, tehát az érték jónak is tűnt. A gond ott volt, hogy motorleállítás után már 1 másodpercen belül az összes nyomás elment a rendszerből, ez viszont így nincs rendben. Ennél a járműnél az üzemanyag nyomás szabályozó a szivattyúval együtt a tankba van beépítve, sok ellenőrzési vagy mérési lehetőség nincs, viszont a nyomásszabályozó egység önmagában 15 000 forint újonnan, míg egy bontott teljes szivattyú mindenütt 8 000 forint, így elég nehezen akartuk meghozni a döntést, hogy cserélni kell az egész egységet. Kutakodás közben vettük észre, hogy a pumpa és a tank átvezető közötti gumicső lyukas, erre egy angol fórumon is volt egy-két utalás, amit korábban olvastam. A sérülést nagyon nehéz a tankban észrevenni, na meg természetesen szombat délután 2-kor nincs sok lehetőség új alkatrész beszerzésére, ezért maradt a méretre vágott benzincsőből és az utolsó 2 darab polcon heverő bevonatos roppantós bilincsből a gyári alakos cső helyettesítése. A cső cseréjéhez jobb a szivattyút kiszerelni mindenestől a tankból, ezt szintén egy másik videóból mutatom meg, ide a jobb felső sarokba belinkelem, ott részletesen nagyon jól bemutatják, alapvetően nem egy nehéz művelet. A tankot leszorító gyűrű érintő irányú kocogtatással szerelhető le és vissza, ez ami talán nagyobb fejtörést tud okozni. A szivattyú a műanyag házából teljesen nem jön ki sajnos az alján található szita szűrő miatt. A javítás után az üzemanyag nyomása indítózás közben eléri majdnem a 4 bárt is, valamint nagyon sokáig tartja is a nyomást a rendszer. A próbakör alapján a hiba abszolút megszűnt, a jármű tökéletesen működik. Ez egyúttal a videó végét is jelzi, így köszönöm szépen a figyelmet.